No. Üdvözlök mindenkit. Imádom, amikor egy játék, mint ugye, amikor a Windows leszeretné tiltani feltétlenül azt, hogy játsszak valamivel. Ez most se volt másképpen. Johnny Bishow. Elkezdtem, mert hát az eleje az eleje, azt mindenki látta, sőt nekem is volt róla live-om, tehát az elejét már mindenki látta. Lényeg az az, hogy most belemegyünk, de valószínűleg itt is a legelejétől fog kezdeni, mert kiléptem, mert csak beállítottam, hogy legyen nagyjából. Magyar felirattal fogunk játszani. Maga megsérült. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Oké. Megisszuk az erőnyerő főzetet. A Windows nem nagyon akart, hogy én ezzel játszak. Mi történt? Nem fér a fejébe. Professor? Ó, egy sárkány megtámadott minket. Where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? And Egy I can zsupszkulcs. bring whoever touches it to a specific place. Egy zsupszkulcs segítségével találtuk meg ezt az elbűvölt helyet. If you like to look around a bit. I would. Nézzünk körbe, így van. We've no idea who created Itt this maradok a közeledbe. Melyek a seggedbe, or tesóm. why. Nagyon jó. Mozgás. Hihetetlen. Így lehet mozogni. Na igen, hát az új játékokban ez az, amit annyira nem bírok, hogy várjatok, mert amennyire lehet, még felveszem szépen a grafikát, hogy mindenki igénye ki legyen elégítve. How far did that port key take us? Jó messze. Sir, Scoutföldön vagyunk. do you The think port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Na, George-tól kaptunk valamilyen zsupszkulcsot. George. No, próbáljuk meg itt a grafikát felhúzni, amennyire lehet. Majd kiderül úgy is, hogy mennyire lehet. Próbálkozunk. Jó. Lényeg, hogy legyen meg a 60 FPS. Az megvan. Where do you suppose your wife got the port key that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ó, duplán kell nyomni. Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Van mit itt kerestünk, úgy nézzük. Ó, hogy tudja követni magától, vagy mi? Nem. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the port key, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. I see. Ó, lehet dodge-olni is, ez az. Sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Szóval keressük itt a eltűnt Magicnek a nyomát. Is that ice? It's not cold enough here.
It appears to be a sort of enchantment. Bye-bye. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Focus on the center. RT. Igen. Nyomom. Vagy mi? Ja, többször értem, csak így ostorozd meg. Megostoroztam, tessék. Kiváló. Használd a kamerát. Igen. Célpont kiválasztásához. Oké. Jó, az így, ahogy van. Hoppá. Az igen. Öreg jó belevágott. Itt lehet gyakorolni, azt figyeld. Nem hittem, hogy ultrán fogok ezzel játszani amúgy live-ba. Miközben itt is látszik a render. Elég komolyan. A rendert ezt nem tudjuk meg feljebb húzni, mert úgy valójában engem az zavar, hogy ilyen nagyon pöttyökből álló minden. De nem lehet. Alap, Benkú, ez csak az izé. Ez így. Odafönt! Az igen, mekkorát tud ugrani, tesóm. Tiszta parkour ez a Johnny. Hát de mi most erre nem nézünk el, tesóm? Csak van itt valami. Azt figyeld, mondom én. 66 pénz volt csak így itt elrejtve. Hát ezt a sirályt, ezt nem kaptam el. Jó, menjünk tovább. Jövök! Kurva jó. Én még a régi gépemmel játszottam, az valami geci undorító grafikával kellett nyomnom. Hú, de fúj a szél. Repair-ho! Mekkora ereje van? Professzor úrnak. Úgy sejtette, hogy volt itt valami út. Aha. Ezt lehet, hogy direkt bombázták, hogy csak varázslók tudjanak átmenni. Skóciába. Na itt vagyunk, hát. De szép. Sínos. Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Ami nem illik ide. Biztos van valahol egy UAZ, nem? Micsoda? Mini térkép? Igen? Oké, tesóm. Menjek körbe, azt mondod? Hát ide is mehetnék, de jó, akkor megyek a mini térkép alapján. Ez mi? Professor, this statue... This may have been his home. Oké. Hát legalább megnéztük a szobrot. Valószínűleg amúgy akkor nem tudunk körbe menni, hanem egyszerűen csak oda kell menni a professzorhoz. Professor, it's a mural of some kind. Ez biztos, hogy nem vette észre eddig. Jó ki van építve. Jó, akkor csak körbe kell menni valahogy. Azt mondja a térkép, hogy itt jobbra lehet menni. Aha. Értem. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? Mitől lehet még ennél élesebb a kép? Ne haragudjatok, még itt elején szeretnék ezzel szórakozni. Lehet, hogy ez az NVIDIA cucc skálázás típusa. Lehet, hogy ez segít, nem? Hoppá, ott az éles, látod? És rögtön 37 FPS. Na, ez kellett, tessék, ne skálázzad, tesóm.
csak így akkor magasan. És bőven jó nekem ez így. Thank you. Na, és meg vagyunk a 60 FPS-sel. Mondjuk most pont nem. Várj, mert 30 körül vagyunk. Ugye a live miatt, mivel 60-on nyomom, ezért úgy kell, hogy maradjon. Akkor hát, ha segít a processzor. Nézzük meg. Yes! A processzora válasz. Gyere, fik processzor, nézzük meg. Ez nem a bank. Voltam már itt, csak elfelejtettem, hogy merre jártam, merre nem. And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. Ő nem lát There's that semmit. glow again, like the glow on the portkey container. What in Merlin's name? Lehet, hogy látta egy Godric's pillanatra. heart. Where are Godric we? szeme. I Hol don't vagyunk? believe it. A mindenit, hogy átteleportáltunk? Hoppá, hát itt alszik megint a bácsi. Mindig itt alszik a bácsi. Filmben is. Szia Józsika! Hello? Hello! Harkantás! Jó reggelt! Az aztán erőteljes volt. It can't be. De ez nem lehet. Just a moment. Ooh. Where are we here? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Tudja, hogy kik Stay vagyunk. close. Szóval ez ilyen külön, magánkülönítménye a banknak. Jön a jól bevált. After you. Azt hova ülnek? Ja, oldalra. Két oldalra tudnak átülni, vagy? Ó, nem, elől is van. Inside the cards, if you don't wish to lose them. Komoly. Ez elég nyugodt a Jófikája, How many vaults are there? ha lehet körülnézni. Hát nem nagyon kell valójában. You'll see quite a Viszi few az. on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vault Oh, you see yeah. now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. A mindenit. Kurva jól meg van csinálva. Jó, és bírja a gép is. Hát az FPS-t, meg a élességet, meg mindent. That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Semlegesít minden bűvájt. Heard of it? Aha, voltak már torvai. These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Még hosszú út áll előttünk, mi a legmélyebb részre megyünk. De úgy néz ki, hogy meg is érkeztünk. Helyezzék magukat kényelembe. Hát mondjuk ez elég kényelmes. Már 11. Vault 12. 12-es, bocsánat. Day. On your way. Nagyon gyanúsan néz a csávó. Ilyen alapkaraktert választottam, nem nagyon akartam túl specializálni.
armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the porky container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Szegény, ide van száműzve magányába. Mondjuk a másik is, aki ott aludt, szóval... Tudod, hogy ő nem aludt. Here we are. Here we are. Az már jó, hogyha itt vagyunk, nem? When was the last time Ez this mindig vault was ugyanaz, nem? accessed? Aha. A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Meg vannak rajtuk lepődve, mindenki ilyen bizonytalanul néz ránk, hogy ide jöhetünk. Hoppá, és nyílik. Ezen is meg lesz lepődve, mi? Nem. Vault 12. Már biztos benne. Ő már bízik bennünk, király. De ugye itt még az a kérdés, hogy tudjuk-e, hogy mit keresünk. Mert honnan tudnánk? Valójában nem tudjuk, hogy mit keresünk. What do you suppose we should be looking for? I'm not Hoppá, sure. ott van a kérdés. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Best of luck. Ennyi. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. Ez Revelio? csak fény. Yes, No? a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Igen. Ez átnyomom. És átnyomok. És így tanulom meg. Revelio. De ez ilyen There. I felfedés. saw something. És a Move a falra bit mutat. closer and try again. Aha. És ez felfedi a dolgokat? Egy ajtó. That's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Csak ön után. Így van, hót magyar felirattal. Lumos! Lumos. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you Kiutást ki mean kell earn érdemelnünk. our way out? Do you think this is some sort of test? I do. Így van, ez egy teszt. But to what end I can't say. Stay close. There Maradok. will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Hát igen, hogy itt mi lehet, az meg egy jó nagy kérdés, mi? Revelio. Nem tudjuk, hogy merre kell venni, oké. Csak követjük az úriembert. Ez a max speed, szóval itt nem nagyon rohangálunk, úgy néz ki a sötétben. I see something up ahead. Aha. What is it? That glow again, but on the floor. Ezúttal a földön van a ragyogás. De hogy mi, pont miért mi látjuk, az majd kiderül, gondolom. What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. Megváltozott a That padló. statue. Az a szobor? What Statue, statue? tényleg az a szobor. I Mekkora. see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It Így is. van. The reflection's still there, but the statue's positions don't match.
Szobor helyzete when you moved, lebasszol. the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Aha, Lumos segíthetne nekem. A fény felé mozog a tükörképe. Egy új varázslat. Nyomja meg az RT gombot, majd az Y-t. Lumos. Aha. Well done. Így fogunk Now the varázsolni. reflection is turning towards me. It does follow the light. Na hát most az a kérdés, hogy ez a szobor mit csinál? Felfed valamit. Lehívott még 3 szobor. Nem 3-at? Sokat. Protego. Megvédtük magunkat. Az igen. Öreg úrnak micsoda varázslatai vannak. Nekünk csak ez az egy. Van még. Ja, bocs, rosszat nyomok. Azt hittem, hogy már kell. Aha, be lehet. Aha, hogyha rányomok, akkor be tudja. Igen, mivel normálon játszunk, ez egy kicsit könnyített, belassul az idő, hogyha védekezni kell. Erre rájöttem az előző játszásnál. Attól függetlenül megint nagyon érdekesnek találom a mechanikát. Sokkal komolyabb, mint a Harry Potter. Hoppá! Ez jó kiütött. De nyomtam. Előbb. Ja, hogy most arra kéne várnom, hogy megtámadjanak. Nem is ölnöm kéne őket. Mert még tutoriál van. Na. Valaki? Gyere. Azaz. Hoppá. Az fájt már. Oké. Okay. Tutoriál volt, bocsánat, nem figyeltem. Szép napot kihányok. Ebből sakkozás lesz? Hát nem úgy néz ki, hogy valamilyen módon. Hoppá, sötét lett. Professor! Professor Fig! Professor, where are you? Arra megyünk. This isn't good. Mindenki valószínűleg ki kell találnia önmagától. What's happening? Követni kell a fényeknek az útját. Itt megint van valami. Ah, that's where they're leading me. That glow again. Vigyázzunk, mert... Lumos. Aha. És hogy volt? Így. I suppose I'm on my own this Revelio. time. Aha. It seems I have no Felébredtek. choice. I'm going to have to fight my way out of here. Oké. Anyád! Lehet dodge-olni is, ne felejtsük el. Én ez a dodge-olós ember vagyok amúgy inkább. Egy Dark Souls. Milyen last minute dodge volt. Oké. Okay. Tartsd nyomva az Y-t a Protego használata közben, hogy egy stupor, aha. Ellentámadás elkábítsa az ellenséget, az elkábított ellenség nagyobb sebzést szenvednek el. Oké, mindjárt meglátjuk, hogy ez mit jelent. Mi?
De bazd meg! Aha. Nem igazán értem, hogy tartsam lenyomva. De bazd meg, most tényleg jókor tetted be. Hát eddig nem sikerült. Aha. Valami az van, hogy amikor jönnek, nyomok egy hosszú... Aha, most ez volt az. Aha. Megittunk egy petefészket. Á! Aha, ilyen túl erős ilyenkor a... Hoppá! Aha. Gyere Mauni, gyere! Hö! Ez nem sikerült. Bazd meg! Nem tudtam melyikre figyeljek. Dodge. Majd kiderül. Anyád. De mi? Dodge-oltam, csak előbb megint. Móni. Oké, és a 3-as kombó is nagyobbat sebez. Jól elkúrtam egy picit. Nem igazán értettem teljesen a Dodge Viper. Azaz. Merre menjünk? Most ez a kérdés. Arra megyünk. Meg itt a fényeket követjük. És lehet sprintelni, hogyha lenyomom ezt a cuccot. Ott van a középen egy olyan szimbólum, szobor konkrétan. Fedd fel magad! Kapuja. Oké. Na, kijutottunk, úgy néz ki. Most bele kell inni a... Ez az, ami a Dumbledore-ék beleittak. Ez az emlékek kútja. Én szerintem. Ott van az a csepp. Ez a csepp, majd mindjárt kiderül, hogy mi az. Ez is volt a Harry Potterben. De igen, ez az a csepp, ez az emlékcsepp. There you are. How did you... Miféle hely ez? Az meg közben hó volt, elugrott dohányboltba. I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive. Ez egy For merengő, viewing memories. ami az emlékeket fedi fel. I wonder. Ez pont egy emlék. Tessék. Ezzel az emlék kell ahhoz, hogy innen kijussunk és megértsük, hogy miért vagyunk itt. Ha jól gondolom. Follow my lead. Kövesse a példámat. Dugd bele a fejed. Valami nagy varázsló. Szakállas nagy varázsló. Valahogy felépítették ezt a helyet. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. Szóval nagyon el akarták rejteni azt a tudást, amit rejt ez a hely. Valaminek a kezdete ez. Hogy beleteszi abba az üvegcsébe. Hát de most lényegében csak arra jöttünk rá, hogy két varázsló That's what you're seeing. valami
nagy dolgot akar megosztani valakivel. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. Na, I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. az igen. Persze. Sir, they had the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have. Na, a szabály az nem számít neki. I Nézd have no meg. patience for traitors. Now, Az igen, a fő I'm gonosz. not giving you anything. well, perhaps your young friend here will be more helpful. Né, azt figyeld, két kézzel nyomja. A fekete mágiát. Hoppá, nem akarom átugrani. De valami megvéd minket. Megvéd a betolakodótól. Érzi a szoba, hogy baj van. Én is köhögtem. Na, az pont a szerencsénkre jön. Aha. És egy erdőbe fogunk kiukadni. Hoppá, sóhaj. Jaj, kuncog. Ja, az még nem Are you következett all be. right? Fine, sir. Hogy I've never örül seen neki? so powerful a goblin. Lement az FPS. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Na várjatok, már az erdőbe itt már nagyobb a gépigény. Ott a vonat. Szóval ez egy iskola. Olyan, mint a Roxford. Csak ez a Hogwarts. De kurva jó. De jó, hogy már van egy ilyen gépem. Hogwarts Legacy. Gyönyörű. Nagyon szép kezdés.
Töltőképernyő. Iskolaudvar. Hoppá. FPS droppok. Vissza a játékba. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no Pont elértünk a expert, ceremóniára. but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know Hát what ezen az happened ajtón nem to lehet úgy reward Randolph. hangtalanul bemenni. For the moment, Feltűnés I ask that you nélkül. keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Az úgy néz ki, mint a Sirius. Phineas, Nigellus, Black. Így van. Prepare yourself to meet the headmaster. Sirius Blacknek az egyik rokona. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. Ez az. Egy kis szerencsével megtörténhet a beosztásom. Na, mik legyünk? Választatok szint. Citrom, sárga, zöld, piros, vagy mi van még? Faszom tudja. Kék van, gondolom. Professor Weasley, we've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. No, választatok, hajrá, hajrá. Nem tudom, hogy itt ugyanúgy van-e, érted? Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as Egyértelműen well. piros. Oké. I wonder. Mi lehet I ez? detect something in you. A certain sense of... what is it? A desire to learn? I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. Nem, az jobb, hogyha ti döntötök. Clever Nekem tök mindegy. indeed. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in Ravenclaw. Fúj. Biztos, hogy nem. Gryffindor, akkor ugyanúgy van. Szóval a hollóhát tagja intelligenciájukról, kreativitásukról és szellemi képességükről ismertek. A Mordekárház tagjai ravasságukról, becsvágyukról és hatalomvágyukról ismerhetőek. A Hugrabuk ház tagjai türelmükről, hűségükről és szorgalmukról ismertek. A Gryffindor ház tagjai merészségükről, bátorságukról és lovagiasságukról ismertek. Possess a willingness to forge ahead alone when you must. Better be Gryffindor! Basszus, ezek az FPS droppok.
És pirosak lettünk. Azt mondja... Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Nem lesz Quidditch. Aminek örülök. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Húzzanak a picsába. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our Na, new ő meg students to their Weasley. common room? I shall see to it, sir. As I was saying... De ő félvér. Nem I'm akkor? Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. A ház klubhelységébe. És a klubhelységbe. It's most uncommon for a student to begin as a Hát fifth igen, year. ez a This szoki. should be quite an A adventure. nőci. A I'm looking forward Gryffindornek. to it. I remember the first time I entered the Gryffindor common room after being sorted. You were a Gryffindor. I am a Gryffindor. Never could remember the password when I was a girl, however. Password? Password? The password is Grata Domum. Gratadomum. Grata Domum. You may enter. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect... you Aludjunk for your egyet, first nagy nap class. lesz holnap. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep. Roxforti éjszakája. Szóval ez a Roxfort akkor. Csak Hogwartsnak mondják a izébe. Angolba. Ezt nem tudtam teljesen. Szóval ez a Roxfort ugyanúgy. Egy kicsit már változott a felépítése, nem? Na itt a klubhelység. És ez ugyanaz a szoba. Hát igen, nem mindegy. Itt vagyunk, mint a 4-be. No, vegyük lejjebb ezt a hafikhajtást. Maradjunk a közepesen. Így. Hogy minden területen jobb legyen a FPS. Viszont legalább szép éles minden is. Jó. Nem tudom, hogy itt mennyire tudunk körülnézni, vagy mit tudnánk megnézni. Szerintem teszek rá egy vertikális szinkronizációt. Thank you. Köszi. Maradhat a 60 FPS-re lekorlátozás, azt akarom. Korlátoz le, és akkor legyen stabilabb, meg mit tudom én. Úgyse tudok 165 FPS-en streamelni. Jó, király. Beálltunk erre a 60-ra. Hát úgy látom, hogy nem nagyon lehet ebbe a terembe bármit is csinálni. Várjál, mert van nekünk egy olyan képességünk, hogy Revelio. Revelio. Oké, akkor kifele. Nice. Hát, hogy most lefele vagy felfele? Talán felfele kéne menni, nem? Now, which way is the common room? Nem, lefele kell menni. A térképen azt mutatja. De az NVIDIA pedig kurvára nem segít nekem. Tehát akkor csúnya a kép. Nem örülök neki, hogyha csúnya. Szétmossa, nézd meg. Megmutatom néked. NVIDIA NSI van itt. DLS nincs. Ez az Ultra. De NSI van itt. Nekem GTX-em van. Just. És itt szétmossa a képet. De mindegy, maradjunk így.
akkor. Nem éles, nem, ez nekem nem tetszik így, sorry. I'm so sorry, but yes. Nem mossa szét a képet. Így, szép élesen. Hoppá, egyes szintű zár. Pusztulsz, azt mondja. Must be different, starting Hogwarts in your 5th year. Ó, és mennyivel nagyobb lett itt most ez a Roxforti házunk. Vele kéne beszélni. Ha jól sejtem. Teszek egy kis hangot magamnak, mert kurvára nem hallom a játékot. Hát GTX 1660. Jönni, beszélgessünk azokról. Én vele akarok beszélni feltétlenül először. Hogy kell oda felmenni? Sehogy? Mindegy, akkor... Hát, ha szépen sorba kéne haladni. Brewed it myself. Szervusz! Hello, you're the new Ő fifth is year. Weasley. Pleased to meet you. I'm Gareth Weasley. Heard about your travels here. Can't believe it. Glad you and Fig are all right. Is it true that someone from the Ministry was with you in the carriage? Oh, yes. A friend of Professor Fig's. Oh, didn't mean to pry. Nasty business, dragons. Again, very glad you're here. Thank you, Gareth. So am I. Are you related to Professor Weasley? Yes. I am. She's my aunt. Must be nice having an aunt for a professor. You'd think so, wouldn't you? Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year. Keeps too close an eye on me. It's all a bit suffocating, to be honest. Still, she means well. And she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. Seems you enjoy brewing. Might I assume that you've a talent for potions of all sorts? Well, as I see it, there's little difference, fundamentally, between brewing a modification to butterbeer and a Wiggenweld potion. Though, I'm not certain Professor Sharp would make the connection. He doesn't appreciate my, creativity as much as you might think. Well, it was nice meeting you, Gareth, and thank you for the insights on your aunt. Pleasure to meet you as well. Good luck today. Szevasz, Gerett. Igen. Mi vele hogy van fogunk beszélni, ez jó kérdés, nem? Oh, what did I do wrong this time? I don't Hoppa. know what I'm doing wrong. It's not a complicated spell. I should be able to do it non-verbally. Why is this not working? Ugh! Oh, hello there. Welcome to Gryffindor. Üdv a I'm Gryffindorra. Cressida. Pleasure to meet you, Cressida? Az a név. Splendidly Cressida. theatrical arrival to the sorting ceremony last evening. Made it in by the skin of your teeth. Is it true that you're Professor Fig's protege? I'm not sure I'd say that, but I did a study with him a little before we arrived. Blast! I was hoping he might have given you some advice on non-verbal casting. Is that what you were trying to do just there? Oh, yes. Having a spot of trouble. I've mastered the charm using its incantation, but this is proving a bit trickier. I'd say your wand work could be a bit more fluid. My wand work is fine, thank you. Ha. I can cast spells No. more complicated than this one without speaking. I'm just going to keep at it. Well, good luck with it. It was nice to meet you, Szevasz, Cressida. tesó. You as well. Enjoy your first day. Thank you. Na, hogy menjünk fel oda? Hogy beszéljünk vele? I hope a professor catches her Don't this fall time. off this time, Nelly. Van egy cikesz. Hogy beszéljünk That vele? girl thinks she can get away with anything. Nelly'll do Lumos. anything for a thrill. Mindenki rám nézett. Hogyan menjek fel oda? If I get caught, I shan't offend you. Nelly will do anything for a She gets bolder every year. Hogy tudok oda felugrani?
Üldözzünk a Roxfordban. Nelly, please get down. A professor could Beszélgessünk vele. Hoppá! Why is everyone so highly strung? It's perfectly safe. Well, hello. Don't mind me. I find it helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. Once I made it to the top of Gryffindor Tower, from the outside, without a Kívülről, broom. seprű nélkül. I'm Nelly, by the way. Nelly Ogspire. I've heard rumors about what happened to you on your way to Hogwarts. Is it true? About the dragon? Yes, our carriage was attacked by a dragon. Crikey! I can't believe it. How thrilling! And also terrifying. Anyway, you've certainly brought some Őszinték much needed leszünk a excitement to Gryffindor. Griffendélesekkel, én And úgy Hogwarts, for döntöttem. that matter. Velük nyilván jóba kéne lenni. Nem magunkról kérdezzünk. Hát akkor egyik se. Mindig megkérdezem ezt. I'd imagine most students have never seen a dragon. Have you? Goodness, no. And I've never heard of one attacking a carriage like that. Not enough meat in a carriage, I'd think. Nem elég húsos az a kocsi. I'm sure I'll be seeing you around, either in our common room or when you scale Ödig a the next tower. legszimpatikusabb hármi közül. You never know. Bye for now. Számomra. New Gryffindor. Megy is vissza, ezt figyelj. Professor Weasley's waiting for you outside the common room. Ezt így kell bújócskázni? Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. Akkor átjöttünk egy másikból, vagy később érkeztünk, vagy... Yes, your ordinary nem wizarding volt level nekünk exams. előkészítők? They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Hát én a paródiákhoz nem értek, szóval... Számomra ez nem feltétlenül egy opció. Itt van a könyv. Here you are. A varázskönyv varázslatai. Tessék. What is it? Roxford. It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. Szóval ebben lesznek a felfedezéseink és a tanulmányaink. Önmagától írja. Hogy eltette, azt figyeld. Thank you, Professor, but what do you mean? Inventorio. I'm learning. Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Oké, tanulunk valamit. Zsa. This way. Megyek, Móni. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up! Hogy néz minket? Így hátra néz. Ah, the guide appears to have some information for you about that painting of poor Barufio. Hoppá. FPS droppok. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. Revelio. Buffalo portréja. Aha. Ez azt ábrázolja, hogyha helytelenül mondasz ki varázsigét.
Itt van a skill tábla. Értem. Számon követhetjük felfedezni való dolgokat. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Ott is van egy zár. No time to waste. You've classes to attend. 21 pénz. De milyen szépen van megcsinálva ez az egész. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Nyissam ki meg a térképet. Hát ez az, nem? Mi van, tesom? Így. Ja, hogy ez a térkép. I see. És ide megyünk. Ja, hogy oda megyünk. És így lehet utazni. I see. Shortcut mindenhova. Töltőképernyők tárháza. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Dagycsardokba vezet. A dagycsardok meg a izére, a kaja. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. A dagycsardokból Always bárhova something happening eljuthatok. here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. Bűbájtam meg sötét varázslatok kivédése tanúra. As soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Thank you, Professor Weasley. De A lot to kérdezősködök. absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside Ő egy of tanár, class. de You'll be up babarátom, to tehát speed in no innentől time. kezdve... Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Yes. Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Így van rálkunk. Speak of the devil, Professor Fig. Speak of the devil! Your ears must Így have been mondják. burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Ennyi Might I órára. rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to Az keep elején up to sok a date on your rizsa. progress. Yes, Professor. Come and find me in my Bemutatja a classroom helyet. after you've attended De hát both ettől classes lesz today, valójában and I'll érdekes. explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Ettől lesz filmesebb, meg ettől lesz úgy igazán It's good to see you, Professor. megalapozva And az, you. hogy mit is I csinálunk was itt. hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies.
Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Oké, tesóm. Hova menjünk? Nagy lépcső, nagy terem. Hát de honnan tudjam, hogy hova kell menni? Értem, még akkor beszélni kell vele még? Nem, most kell mennyit, értem, mert most dobta be. I see. Okay. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a... You'll enjoy Mr. Ollivander. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Okay. Azt a mágikus iránytűt. Aha. Van ilyen hihetetlen cuccunk. Van itt valami. Jó, hát ezt még nem értem teljesen, hogy mi a jó Isten. Oké. Tova. Ó. Töltőképernyőhöz van, vagy töltéshez van. Rendelve a részeknek az elválasztása, szóval a kert meg minden. Na jó, ez így nem működik ennyire. Basszus. Nem így akartam. Valahogy ezt meg kéne oldani, hogy... Nem tudom még mivel lenne izé. Attól függetlenül éles, de... Megmaradna az FPS-ünk, az jó lenne. Mindig akkor... Hihetetlen, de maradni kell annál a NVIDIA cuccnál. Valószínűleg. Vagy... Yes. Kiegyensúlyozott. I don't know. Majd kiderül. Hosszabb távon. Mi a szitu? Oké, és akkor tudunk futni. Yeehaw! Itt vagyunk az elsőnél. Ez a sötét varázslatok kivédése. Oh yeah! Is that all you've got? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Tudással élte túl ezt a hihetetlen kalandot. Matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso!
A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned. Ezt még bajsza van a nőnek, az mekkora? Levioso. Levioso. Now, let's try something a little larger. Átrendez itt a tantermet pillanatok alatt, azt figyeld. Ez sokkal jobban működik, mint a Harry Potterbe. De hát nyilván ez 2000. Let us begin with the basic cast. De hát nincs betéve az Levioso, vagy mi? See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. A base. I'm so sorry. Now, the basic cast. Well done. Értem. Szóval lefegyverző bűbáj a Levioso Very is. good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso. Good ball. I know. Lucky. Sose állok Nothing meg. lucky about it. Protego. Protego. Levioso. You're good. How perceptive. Thank you. This can't be your first duel. Let's just Levioso. Join my duel. Leesett az asztalról, akkor én nyertem. Yes. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Ilyen büszke. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a Ez meg mindent tud. kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Oké, tesom. All És menjünk a That's másikhoz. enough spectacle for one day. Nice Még work. beszélni kell I előtte. enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student Ilyen to be kedves, so ahhoz deft képest with sem a wand. mardekáros. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, Oké. you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian.
I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Majd az zárót Perhaps részen fogunk somewhere unsanctioned. We'll see Gyere if ki a your hóra. performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Lazán. Till next time. Van itt valahol valami doboz. Ja, vagy az egye feljebb van? I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Oké. Lefele kell menni. I think so. Aztán fölfele kell menni. Nagyon jó. Ezeket a lépcsős részeket nehezen bírja a gép. Emeletváltozások betöltése. Annyi baj legyen. Még feljebb. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him. Kezdés. És most a bűbájtan. Here. Behind you. There is an open seat here. Na, mellé ülünk. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the Nettie. new student. Have you met Professor Ronan yet? Nem. Szevasz Ronan, Shall a we török. begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But Közben orosz, I am confident that we will take hold with the töröknek passion kinéző and rigor orosz requisite of such akcentusú a challenge. varázstanár. Now, everyone, please open your textbooks to 517-es oldal. But Bam. before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Szegény tanár. It seems Milyen that we're boldog, hogy in jött be. need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Oh yeah, most mindenki egymásra szembe áll. Invito. Accio. Azt mondja Accio. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Ennyi elég You is all seem lesz, to have nem the is történt basics down, semmi. And it is an exceptionally lovely day. I was thinking Ennyi? Kész? Vége? might have ourselves a little excursion Nem adtak outside neki for a nagy spot teret, of fresh ennek a Ronan air. professzornak. After me. Menjünk ki a fresh levegőre. Menjünk zsa. Tibidu-pip-pip-pip-pip. Navigációs iránytől minitérkép együttesen segítségével elérheted a célodat. Oké. Okay. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Hmm? So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Na, sportolunk. So why don't we have our newest student start us off? Oh yeah. Én legyek az első.
Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the... Jó. Very good. És hogy engedem el? Ravasszal. If you will, but Értem. instead of throwing the marbles out, you are summoning them towards you. That's it. Splendid. Ok. Most már értem. Very good. Points to Gryffindor. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Na, Miss egészséges Alive, would you versengést care to teszi give our new sportá. student a bit of a challenge? Come on. Lazán, gyere tesom, játszunk egyet. Enyémek a kékek. And Miss Onai, you are playing red. A Netti kezd. Yes, sir. Gyerünk Netti, nyomjad. Here we go. Here we go. Az 50 lesz. Komolyan bekezdte, azt figyeld. There we go. Accio. Jó, oké. Ezt hittem túlhúztam. Watch this. Megpróbálom lehúzni az övét, valószínűleg ő is ezt csinálja. Nem sikerült, kevés volt a lendület. Nicely done. Let us see this. Na nézzük. Kicsit tovább húzom most a zöldig. Ez valamennyire biztosra kéne menni. Az is az enyémet lököm le! Bazzeg! Ez van. Ez van. Jó volt. Ki akartam veled baszni, és én jártam pórul. Aki másnak gödrötás Let us make maga this esik a belőle. bit more interesting, shall we? Mi most még egyszer? Aha, I think we are bonyolodik. interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. Ne dummi. This round settles it all. Zsa. Be sharp. De jó volt. Megpróbálunk Bristolsra menni. Megvárjuk, még elmegy. Jöhet. Ez nem jön át az 50-esre nekünk se. 30-30. Azaz. Áthúzza a sajátját. Így nem sikerült. Így kell ezt csinálni. Biztosra megyek inkább. Jaj, no! Ok. Quite impressive. Let us see this. Na, azzal nekem segíthet még talán. Nem sokat. Yes! Jó. Nyertem! Johnny fiú nyert! Very good, both of you. Well done. Szép munka. Mind a ketten ügyesek voltunk, azt mondta. De milyen aranyos ez a kezdés, hogy így bemutatja így a sulinak a óráit, meg hogy így kimegyünk a szabadba, meg mit tudom én, benne van ez a vibe. Class is dismissed. Gather your things on the way out. De én tényleg ilyen első évesek Good game nek back tűnünk. there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise.
That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Well, it's been nice True. talking and competing with you. And with you. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Tschüss. A word, if you would. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Oh yeah. Király. Na. Oké, hát akkor Zsa, tova. Hello there. You're the new student, aren't you? Itt, hogyha minden igaz valahol. And then the werewolves joined the goblins in the uprising. Ez is csak ilyen Where were you? In the Goblin Rebellion of De pillanat velem. 1752? And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I Új won't say my küldetés. Fel akarok menni ide és megnézni, hogy milyen fajta... Ó, ez mi? Ez what's that? Revelio. Accio. Nem? Mit tud ez? Ez csak most így világít? Ennyi? Lumos. Levioso. Ó, Levioso. Csak kellett ezzel valamit csinálni. Ha valami világít, azt meg kell bugizni. Hol vagyunk? Na mindegy. Menjünk a küldetéshez. Köcsög lútok. Ha ezeket még fel kell fedezni, vagy miért használhatom, vagy nem használhatom? Nem használhatom. Oké. Akkor menjünk, Zsa. Visszafele. De szép ez itt. Nagyon csinos. I wish there was something I could do to stand up for that. Neki ezt hozzá lehet szólni. Ha lassabban megyek itt a lépcsőházba, akkor nincsenek olyan FPS droppok, mint voltak. Oh yeah. Oké, így lehet őket felfedezni, hogy megközelítem őket. Ez mondjuk egy jó dolog. Itt van valami. Kicsit elrébb, kicsit arrább. Valami biztos van itt valahol. Aha. Belülről. Talán. Nem itt. Vagy odafent lenne, vagy... Ezt így zabálta, köcsém? Nem. Ez lejjebb van. Vagy nem tudom, hogy mit akar mutatni a térkép azzal a kis nyíllal. Se baj. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Szép jó napot. Excuse, Deke. Szondja. Puty!
És elvarázsolt. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Nagyon jó. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. Oh, yeah. And Mr. Ollivander will connect Hát igen, you még... with the perfect Ó, wand. menjünk You've managed Ollivanderhez! your classes well with a borrowed Érdekel, hogy wand, hogy néz ki ez a but you'll find the race. magic you cast with your own wand to De be előtte még far Ronannel superior. kell találkoznia, minden igaz. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. Oké, No time tesóm. to waste. The sooner you Nincs complete your work, vesztegetni való the idő. sooner Minél you can hamarabb enjoy végzem a Butterbeer munkát, with the three annál hamarabb broomsticks. elvégzem. A vajsör, azaz, jöhet a vajsör, mehet. A vajsör ér mindent, fussunk, úristen, rohanj, rohanj! Csak a vajsör, tesóm. Ez mi? Ez mi fajta kutya? Cica. Hát elég fura cica, de cica. Mondjuk már jobban néznek ki, mint a régi játékokban a cicák. Na itt vár engem. There you are. You have a new there spell you to are. teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Folyamatosan. I'll start on the task right away, Professor. Ugye érdemes minél gyorsabban mindent megcsinálni, mert érdemes, yes. This is the right area. Várjál már, hát... I wonder where the flying page is. Got it. 20. Igen. De mire kellett jönni? Ja, hogy valamit most elkaptam. Reméljük nem az A éce. flying page must be around here somewhere. Ha, hogy itt is kell lennie egy... Na, ezeket kell most összeszednünk. 20 plusz 20% életerő, vagy plusz 20 I trust the életerő. preliminary. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Kap be a pálcám. Your wand is a conduit of your magic.
Ilyen körbe kell. Hip-ahó. Ahogy találok valami ilyesmi. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue So that's in it? the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it... Ez valami geci jó szobor. De rohadt jól néz ki. Főleg így itt. Nagyon menő. Ó, wow. Hol vagyunk? Komoly. Néha felfelé is lehet nézni. Úristen, de rohadt jól néz ki ez az egész. Na, menjünk a nexthez. Nézzük meg, hogy hol van. Yes. Oké. Elméletileg itt van bent. Belül I don't know where, de belül. Valami ládikó. Aha. Emögött lenne a ládikó. Ezt mindig nem tudom, hogy mi ez. Vagy hogy mivel lehet kinyitni. Accio. Reparo. Levioso. Lumos. Revelio. Mit fedett fel? Valójában semmit. Jó, jót beszéltünk. Majd egyszer rájövünk. Hogyan kell ezeket kinyitni. Azt mondja, hogy erre menjek. Követjük a csillámfost. Tényleg, hogy is lehetett ezt? Ó, itt vannak a bűbályok. Na ezek majd, ez az csatáknál. Be lehet állítani majd az összesnek, hogy ilyen külön slotokat. De megyünk Sebastiannal. Well, Sus. fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? Yes. It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavor to be the very best of guides. Na, then. te leszel a legjobb Hogsmeade's a idegenvezető, charming little tesóm. place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? A másik lány az idegesített volna. Valamiért számomra unszimpatikus. Ha lehet ilyet mondani. Idegesítő. Na nézzük. Csak utána. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Na, bölcsön tenné, hogyha rajtam tartaná a szemét. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Itt vannak a gorgók. Speaking of detention, a A trip to malacok. Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Hajlamos nem Just one egyetérteni. moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Tessék, uram.
What's that? Véletlenül nyomtam rá. Nice. Oké. Okay. Holtkőt gyűjtöttünk. Biztos kell majd valamihez. Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? Mennyivel jobban néz ki? Úristen, eszméletlen jól néz ki. Kurva jó. Nagyon jó meg van csinálva. Milyen részletekről? Absolutely. Andrew. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds. Ott a tiltott rengeteg. Oh, hence the name. Azt szedjük össze. Precisely. Ja, össze is szedte, Too oké. dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Hogy futnak, érted? Mint hogyha muszáj lenne odaérni. Sétálhatnék is. Sétálhatnék is, értem. Csak hát nyilván a játékmenetet egy kicsit lassítaná. Még kurva jól néz ki. Ott a csónakház. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. És el mögött van minden más. I've been there 5 years and Hoppá, barely scratched itt the vannak a surface. láthatatlan cuccok, amiket mi látunk. Oh? Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? Dél Roxford You régió. still haven't told me how you became so good at dueling. Ott megy a vasút. Jobb oldal fele. I've always thought Thestrals Ott pulling a repülnek a carriage a madarak. bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Igen, látja mivel. But you've seen quite a bit Ugye csak az yourself látja firsthand ezeket too. a lovakat, vagy mi a fasz, ami oda volt Hopefully the rest of your Biztos year mondták isn't a as nevét, csak eventful. most nem figyeltem. Aki már találkozott volt halálközeli élménye. Találkozott a halállal lényegében. What's that? Mi ez? Jaj, ne. Nem szabad most velük foglalkozni. Majd később. Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Unszimpatikus lesz, vagy nem? Hello, Mr. Nem. Moon. Have you met our new Egy fifth year? Asian. Pleasure. You might want to Be turn van back, baszva, Mr. nem? Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Zsebben be van-e kurva? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Ő is arra tippel, sokat ivott. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. Aha, most beteg a húga, és ő is mardekáros. Nem tudom mennyire fontos. Oh yeah! Hello! Honestly, if one could bottle the magic of this place, I don't know if it's the shops or Itt van a könyvesbolt. there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. Itt lesz az Olive Anda. Hogy belement a kamerába. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes. Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Oké. Külön várunk. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Hova megyünk? First van. Oda kell mennünk például. Oda benézünk. Itt van. Ó! Szerintem megtaláltuk Ollivandert.
Remek pálcák készítője, és hogy ki van Krisztus előtt? 382 óta, hát ez mekkora? Várj, itt valamit fel kell fedezni. Revelio. Thank you. Nice. Szerbusz. Sorry, ezt már kilútottam. Na. I'll be right with. Maga az. Csak egy pillanat. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for a new wand. Yes, it's about time. Yes, about time? Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Mindent of tud, course ezt you are. figyeld. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, most fogjuk shall we? kiválasztani. No, not you. Yes. Hát halljál valamit, és akkor arra azt tudom mondani, hogy igen. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Hát ez nem a mi pálcánk. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. Az képest, hogy mindent tud rólunk. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Sabieg. Nézd már rám, ilyen göcsörtös. Oh goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be 3 a magyar trickier than I igazság. had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Csak a zöld doboz. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Akkor nem ajánlja, ez az alappálca. És akkor mi tudjuk... beállítani, hogy milyen legyen. Ez egy fekete rúd. Ezért valami különlegesebbre vágyom. Oh, that's so nice. Ez. How intriguing. Nézem itt a formát. Ez se rossz, valami sötétebbe. Nem, ez túl világos. Mármint ehhez a formához. Curious indeed. Ez meg nagyon sötét. Tehát legyen ez. Fine. Mamutfenyő. Az mondjuk menő. Ez jó van, 10 hüvelyk. Hát nem nagyon változik. Ez ilyen nagyon vékony, legyen 11. How intriguing. Pattogós. Curious indeed. Oké. Ami a pálca magjaként szolgál, erős varázslatok létrehoz sárolt ismert. Legstabilabb, sokféle varázslat.
phoenix feather. Exceptionally rare, and a core with a strong... What do you think? Érzi. Extraordinary. Rendkívül. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Hogy örül a csávó? Ez az élet, a hivatása. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Okay. Next. Hova kellett még elmenni? Ide biztos. Akkor talán ide. Erre oda ki vannak írva. Hát oda pont nem kell menni. Az még nem a mi. Megnézhetjük, nem tudom, hogy megnézhetjük. Nem. Lehet, hogy a sztori alapján kapunk. Nem ez volt a könyvesból? De. An inquiring mind. Ó, wow. Fel is lehet menni? Hát, ha nem szorrág. Hoppá. Uddoláda. 46 pénzzel. Köszöntük a pénzt. Elloptuk innen. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. Brown. Thomas Brown. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here. Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. Azt akarom a legjobban. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Most kapunk ilyen barkácsasztalt? Let's look at what we have, shall we? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Hát meg körbenéztem, de oké. Bájtal volt. I have been drawn to the Itt mi történik? Oké. The
young today aren't willing to put in the work. Welcome Hello. to Gibbons Potions. Itt is körbe tudok nézni? Azzal kezdem. Hát ha van itt nekem valami. Ó. Nem ezt? Revelio. Thank you. Ó, ott van valami box. És ki tudom nyitni? Ó, kaptam egy kalapot. Hát ez nem kell nekem. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Bár lehet, hogy Not kell that majd a she kalap. deigns to come here. Mert Though valami I jót don't ad. believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, De jó. how may I help you? I set your things... Mindenki tudja, hogy miért jöttünk. But for now, Szevasztásod. what can I do for you today? Feel free to take a look at the rest of my inventory. Or come back another time if you're in a rush today. Oké. És minden igaz, arra kell még majd vennünk. Érted? Az meg állt a hídon. Thank you. Well, hello there. Meg itt van kint. Nem is dolgozik oda bent. 6 pénz. Hoppá. Revelio. Hol van? Valahol hallottam a csilingelést. Accio. Thank you. Nyuszi. Ide jár lopni. Dézsmálni a takarmányt. Szasz! Pardon me, sir. I'm here for the seeds. Magokért jöttem. Oké. Okay. Lépjünk ezen tovább. Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. Ha ezeket venni tudom. Igen, védelem 4-et ad. De hát egyelőre nem kell. Na, hát csak tudtam, hogy itt van. Let me guess. You're after something fresh. Nem ezt akartam. Thank you. És most menjünk oda. Találkozunk Sebastiannal megint. Ugye ezt a részt megcsinálom, aztán offolom. De még itt lesz még pár dolog, az biztos. Körbefutunk, hogy errefele is szétnézzünk. Hejle! Mit árul a néni? Revelio. Accio. Az kint repül? Ó, az kint repül. Eszi. Mit árul a néni? Hello. Oh, come in! Come in! Welcome to Madame Ó, Snell's fodrászat. Crest Emporium. I see. Annyira nem kell nekem fodrász. I'm not Thank sure you. what you mean, but I'm quite all right as I am. I should be going now. Thank you. Thank you. Bye. Pénzt költeni mindenhol lehet? Ott van! Add vissza! Thank you. Jó, annyira nem akart elszökni. Itt van Sebastian. I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. Hoppá! És igen, most jön valami. Valami rémes, valami borzalmas. Na ez megmarad, nyilván.
building! Away from the village! Az igen. Jön még valami. Dodge. A protégó az nem jó. Are we weakening him at all? Repairer, keep at it! Jaj. We'll wear him down eventually. Leviosa. Hoppá! Na! Móni, akarom hajítani. Staminánk elfogy, bazd. Valahogy nagyon rá kéne hajítani. Aha. A taste of his own medicine. Nicely done. That's right, you lumbering lout. He's faltering. A few more hits should do the job. Pusztusz. Oké, lehet dobálni tárgyakat, király. Azt a mindenit, ez mi történt? Senki nem tudja. És egy csomóan le fognak szólni emiatt. A second troll. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you. Officer again. Singer. Repairer. Good as new. Oh, hello there. A moment if you would. I'll go and see what he wants. One less thing for Officer Singer to worry about. Aha. Lucky they didn't do more damage. Hát majdnem kész, nem? Repairer. Aha. A ház. Még van 3. Még 2. Thank you. Hát még mit tett tönkre? Repairer. A dobozok. Nem voltak a helyén. És van még egy. Nem? Nem. Értem. Mr. Hill was just singing your praises. Hello, sir. Azt hittem, hogy I don't közben believe lehet we've met. szürcsölgetni a Allow me to teát. introduce myself, Augustus Bolondba. Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those Rohadt jó trolls, meg vannak and not to csinálva mention your ezek a help izék, restoring Hogsmeade to its csatajelenetek. rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something
much more useful. Ez az. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous Varázslatos encounter, ruhákat I'd like to készít. give you one such Segít set of nekünk robes. mindenben. In fact, Nagyon for what jó. you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. Igen. Igen. Pedig már volt fehér köpenyem. Ezek már sokkal drágábbak. Tárgy eladása. Nekem ezek nem kellene. Ezek a gagyik. Ez a régi lepelem volt, ugye? Azt adtam el. De majd kiderül, hogy a régit adtam el. Nem a régit adtam el. Jaj, azt hittem, hogy akkor most tudod, a fekete rajta maradt, a fehér pedig rajtunk van. Mindegy, veszek akkor valami hasonlót. Sorry. I sell even more battle-worthy items. Azt hittem bebagolt, vágod. Nem mindegy, ez ugyanolyan. Mit tudom venni, pont annyi pénzünk van. Van itt cash. Támadás, védelem. Támadás, támadás. Az 500 ér. Támadás 6. 375 ér. Védelem. Ez is védelem. Nem tudom melyikre tegyünk. Védelem, védelem, támadás. Védelem, védelem. Támadás. Oké. Itt kesztyűvel is el vagyunk. Itt kell nekem ilyen lepel, látod? De ott van még a izénkbe. Ja jó, akkor csak fel kell venni. I'm so sorry. Akkor nem költünk úgy feleslegesen. Thank you. Ez azért nullás. És akkor van fejfedő. Jaj, de jó lesz. De szép. Pálca markolata. Oh yeah. Mert itt még lehet, hogy van valami, amit mi tudunk csinálni. Nem ezt akartam, a másikat akartam. Kihívások, gyűjtemények, eszköztár. Jó, csak vannak ilyeneink, oké. Küldetések. Küldetés feladása, küldetés követése. Nope. Térkép, állítások, kihívások, szint. Jutalom be... Aha! Kapunk ilyen jutalmakat. Nice. Oké. Okay. Még megnézzük, hogy mik voltak ezek a jutalmak. Van most itt a arcunkon. Most nem kaptuk meg? Félreértelmeztem ezt a jutalmak begyűjtése dolgot? Jó van akkor, vagy csak most fogjuk majd megkapni. Aha. Gyűjtemény frissítve. Ott írja közben kifele. Igen. Szóval mindenre várni kell, hogy megkapjuk, vagy nem. Jó, hát jót beszéltünk. Begyűjtöttük a jutalmakat, csak semmit nem kaptunk érte. Hát ennyi. Valójában érted? Nehogy már. És most megyünk a seprűért.
Hogy ne lett volna az első avakadabadabra. Avakadabadabra. Csak az volt meg. Hoppá, ott elment egy kalap. Milyen gyanús az a kalap. Ja, ott van az ork. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that Dehogy goblin nem. doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. Azaz. Sephőbot. It's a treat to see you, Lord Gok. Mindig öröm I látni shall let you know téged. if I hear anything. Ja, igen, ő a Thank izé. you, Serona. A transznemű. A transznemű kocsmáhos. Vele nem föltölnél, mi? Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Vajsörötök én állom. Heard about the attack. Azaz, de ezt I shall be szeretném. looking in on the other shopkeepers. Már and ránk residents mozdult, shortly. látod? Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, Örömmel. trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Ő And that's elgondolkozott. not right. The only brutes we usually have to deal with are timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. Na mi van, tesám? I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The 3 broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Na most jó beszopjuk, mi? Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls, Ranrock, and Rookwood? What are you not telling me? I promised to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. Tehát a 3 seprűben nem seprűt kapunk, értem? A 3 seprű az egy kocsma. Zabáljunk egyet, mert az jó. Most meg se ittuk a sörünket. Mi azt már közben beesteledett? Elmondjuk neki. Nem gecizünk, mert szövetségesekre van I'm szükségünk. certainly glad Serona was there. Hogyha Told you she was rajtunk one of the múlik, good ones. persze. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. Ennyi. Kész.
Akkor azt hiszem mára meg vagyunk. Nos, akkor majd innen fogjuk folytatni ezt a részt. Kihívás feloldva. Nagyon jó. Ez egy kurva jó játék még mindig. És akkor az elején már túl vagyunk, ami egy elég menő cucc. Meg lehet őt is petálni. Edem. Kérem, mi arra látogasson, meg felfedeztem valamit abba a Violába, amit még Gringottsba találtunk. Nagyszerű. Ennyi volt. Oké. Király. No, nézzük meg, hogy megkaptuk-e még a cuccainkat. Sose kapjuk meg. Miért is kapnánk meg, ugyebár? Akkor minek gyűjtöttem be, vagy hol kapom azt meg, vagy... Van egy ilyen különleges ládám. Gyűjtemények. Yes. És akkor ezeket... De azt mondta, hogy... És mi van, most nem néztük meg? Ja, hogy ott van még egy valahol lejjebb. I see. Az OCD-nket kielégítjük. Felszerelés, azt mondta. Pedig. Ez eszköztár. Nope. Azt mondta, hogy felszerelésnél találjuk meg őket. De nem találtuk meg soha őket. Ezt a gonoszságot. Pedig milyen jó lett volna. Kihívások. Jutalom a felszerelés kinézetre. Ez... És kéne lenni egy kesztyünknek, és nincsen kesztyünk. Akkor kap a faszom! Köcsög! Oké. Na, ennyi volt. Nézzünk a napba, húzzunk a faszba. Köszönöm a figyelmet mindenkinek is. Aztán majd még akkor találkozunk. Még lehet, hogy ma, lehet, hogy holnap, lehet, hogy holnap után, majd kiderül. Szerbusztok, sziasztok!